Ő itt a kiskutyám, Baracvirág Lili, és most élete legelső kosárból kiugrását fogja bemutatni. Lili egy maltipó kiskutya, vagyis máltai selyemkutya és törpeuszkár keveréke. Baracvirág Lili, más néven Lilike, Babó, Babóci, Babi, Babibó, Babili, Babakutya, Babamaci, Angyalka 2019-ben költözött hozzánk, és azóta teszi szépségessé a mindennapjainkat. Az első kertben töltött napján a bátorsága és kíváncsisága először találkozott az idegen nagyvilággal. Mert Lili már az első ugrásánál is megmutatta nekünk, hogy ő milyen nagyon bátor kutya. Gyorsan sietni kell a biztonságba, papához.